Ezt a szart hozott ki. Sziasztok! Ez itt a Népi Garázs, Nori vagyok, és elhoztunk egy gyönyörű szép 159-es Alfát, amit lehet róla tudni, ez egy 120 lovas 8 szelepes dízel. Gyertek, kicsit nézzük meg közelebbről. Gyönyörű szép a belseje. Kétdínes fejegység van benne, androidos. Manuális 6 sebességes váltó. Kinyitom a motorháztetőt. Pub the hood? Akár. Kész. Ja, köszönöm. Próba 1-2, halló. Na szóval ez már a 120 lovas 8 szelepes JTD motor. FL, ugye már nem a Opel váltós. Ugye kevesebb dolog szokott tönkre menni rajta. Gyertek, nézzük körbe. De kocsit mutatsz. Ja, hát engem is mutathatsz. Igazából gyönyörű szép állapotban van. Női tulaj, nem dohányzó, rendszeresen karbantartott. Az autó az full gyári, mivel női tulajé. És igazából indítsuk be. Mehet. Erről is meghallgatjuk. Milyen jó irat. Mehet. Azért csak mutatom, azért itt a minőség az minőség. Az alfa gyerekek. Jó? Már vissza a kulcsot. Remélem nem gurul el. Ezt itt visszateszem azért, ja várjál, így kell visszatenni. Azért azt tegyük hozzá. A minőség nem a Volkswagennél van. De. Jó, oké. Itt vagyunk, és amit tudok az autóról, hogy egy gyönyörű szép 2-dines rádiót tettek bele, és amúgy alapvetően mindent mutat a rádió. Van rajta navigáció, androidos. Igazából röviden a rádióról ennyit tudok elmondani. Nagyon jó vezetni ezt az autót. Igazából az egész műszerfal az igazából beülel engem. Ha megnézitek itt a turbonyomásmérő, csöndes, nem vagyok beüvelve. Nagyon csöndes autó. Csak azért, mert lezárt utal megyünk. Igen. Nem Magyarországon vagyunk. És igazából tényleg egy női tulaj az autó. Rendszeresen karbantartott, vigyázott. Igazából röviden ennyit tudnék elmondani az autóról. Nem kopog, nem csörög, nem zörög. És igazából röviden ennyit. You ain't even gotta wait, double bag, back and seal. You don't even gotta wear the iFriend 3 packs. You ain't even gotta pay. Just move real fast for the bread in this day. Cause I got clientele, moving through the mail. The dope it come in bills, double package like you said. I don't need no skin.
cops, they catching slugs. Fuck the laws, I'm selling drugs. Fuck the job, I'm busting jugs. Fuck the feds and fuck the judge. Fuck the cops, they catching slugs. Fuck the law, I'm selling drugs. Fuck the job, I'm busting jugs. Rob me, get the funny on the semi. Tell me what you want. I got clientele. Send it to me, I'ma get it off. Wake up early in the morning just to go and count it. Wake up early in the morning just to go and count it. I got clientele. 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 Send it through the mail. Send it through the mail. Hello. Drop low Revo. My niggas moving that blow. I got kush pills and elbows. All that bullshit like D-Rose. I'm a short shot free bro. Your girlfriend a G.O. And you say her you hero. Hold up. All of my niggas is ratchet as fuck. Sliding no ways like we slapping the fuck. Nigga play crazy, I'm clapping them up and I'm pumping my trunk when I'm back in